Az elhelyezkedésnél a kenusnak 3 tengely mentén mozogva kell megtalálnia az ideális pozíciót. A hosszúsági, a szélességi és a magassági tengelyen, attól függően, hogy a körülményekhez képest hová érdemes helyeznie a súlypontját a hajóban. Fontos tudni, hogy az orrnehézre beállított hajó jóval gyakoribb vagy erőteljesebb kormányzást igényel, mint a farnehéz, ezért az előbbi semmilyen körülmények között nem ajánlott. A hajó hosszanti tengelyén való helyes elhelyezkedési pozíció beállítását a vízszintes hajóhelyzet meghatározásával kell kezdeni. Ezt a legegyszerűbben úgy tehetjük meg, ha a hajótestbe 5 cm magasan vizet engedünk, majd a versenyzőt beletérdeltetjük. A lényeg, hogy a kenus úgy helyezkedjen el a hajóban, hogy a benne lévő vízmagasság a teste előtt és mögött a hajó végektől azonos távolságra mért pontokon ugyanolyan mértékű legyen. Ha a hajótestet vízszintesbe állítottuk, akkor a kenust 8-12 cm-rel hátrébb térdeltetjük, hiszen a vízfogás előtti kiinduló helyzetben az elől lévő lábát terheli, amit így ellensúlyozunk. Ezzel a módszerrel kellő pontossággal beállítható a térdelés helye a hajó hosszanti tengelyén. Erős, szeles és hullámos körülmények esetén szükség lehet a hajó terhelését az általánoshoz képest hátrébb vinni, valamint a hosszú távon versenyzőknek szintén érdemes kissé hátrébb térdelni, mert ez megkönnyíti az oldalvizezést. A hajó szélességi tengelyén való ideális térdelési pozíció egyes kenuban a hajó hossztengelyétől az evezési oldal felé körülbelül 1-3 cm-re van. A helyes pozíció megtalálásához először a térdeplőn belül a térd középpontját kell megjelölni, amely a térdeplő legmélyebb pontja környékén található. A lábfejek a hossztengely közelében az evezéssel ellentétes oldalon helyezkednek el. Minél távolabb van a térdelési pont a hajó hossztengelyétől, az elől támaszkodó talp annál inkább a hossztengely másik oldalán helyezkedik el. A kezdők jellemzően jóval nagyobb távolságra térdelnek a hossztengelytől az ideálistól, és az elől lévő lábfejük is messzebb helyezkedik el tőle. E jelenség a még kialakulatlan evezési technika miatt van, illetve azért, mert a kezdő kenusok ebben a pozícióban érzik biztonságban magukat. Ez a helyzet növeli ugyan az egyensúlyozási lehetőséget, azonban megnehezíti a csípő húzási oldalon tartását és a helyes technika kialakítását. A térdelés terpeszének a távolsága a testalkaton kívül az evezési technikán múlik. Az elől lévő láb ideális helye egyszerűen meghatározható. Ott van, ahol a kenus állóhelyzetből kilépő elől lévő lába térdben majdnem nyújtva van. Evezési technikától függően az előbbiekhez képest a térdelés terpesze lehet valamivel kisebb vagy nagyobb is. Általában olyan versenyzők, akik aktív, kiterjedt lábmunkával eveznek, nagyobb terpeszben térdelnek, és emiatt a támaszkodó lábfejüket kissé elfordítják az evezési oldal irányába. A lábtámasz helye akkor megfelelő, ha a kenus úgy térdel a hajójában, hogy a lábfeje kényelmesen a lábszárhoz körülbelül derékszögben támaszkodik a lábtámaszon. A térdelés magasságát elsősorban a kenus stabilitás érzete szabja meg, de a testalkat, az evezési technika, a hajó típusa és a trepni magassága is befolyásolhatja. Megfigyelhető, hogy az erős törzshajlítással és törzsemeléssel evezőknek a kissé magasabb térdelési póza kedvező, míg a dinamikus lábmunkát végzőknek ugyanakkor nem jó, ha a térdelés magassága jelentősen feljebb van, mint az első talp alátámasztása. A térdeplő legmélyebb pontja általában 3-6 cm-es magasságban van a térdeplő aljához, vagyis a trepnihez képest. A kenuzás alapjai. A kenuzás egy ciklikus sport, amelyben mozgássorok ismétlődnek kisebb-nagyobb eltérésekkel. Egy ciklus 2 fő részből áll: vízmunkából, amely biztosítja a hajó haladását, és légmunkából. A vízmunka további 3 részre bontható: vízfogásra, húzásra és szabadításra. A vízmunkán belül további feladatai is vannak a kenusnak, mégpedig az egyensúlyozás és a kormányzás.